Fontos, hogy a kaposvári színészhallgatók el tudják helyezni magukat az európai színiiskolák térképén. Ehhez pedig egy nagyon aktív kommunikációra van szükség a hasonlóan működő külföldi intézményekkel. Ennek része a Nemzetközi Színházi Tábor is, mondta az esemény hétfői sajtótájékoztatóján Vidnyánszky Attila, a Kaposvári Egyetem művészeti rektor helyettese. Elkezdtek a diákjaink utazgatni fesztiválokra, elkezdtek produkcióink utazgatni. Ez nagyon fontos, mert így látjuk helyesen, pontosan a saját helyünket itt belül. Ha nem nézünk külföldre ki, akkor tudunk hazudni magunknak és egymásnak, és nagyon furcsa torz értékrendek mentén listákat és sorrendeket összeállítani. Viszont ha nemzetközileg nézzük a dolgot, a külföldiek tiszta szemmel jönnek és néznek rá a dolgainkra, a munkánkra, és akkor úgy helyre kerülnek a dolgok. Ugye 2 részből áll egy napunk, illetve igazából 3 részből. A nap első egyharmadában a rendezőtalánok, koreográfusok, mozgásművészek tanítják az osztályokat, a csoportokat 6 helyen, és ilyen vetésforgóval cserélgetjük egymást. Ez mindenki a saját tréningét és a saját belátása szerint tartja meg, ahhoz alkalmazkodva, hogy éppen hanyadik évfolyamos az osztály, vagy az a csoport, amit kap. Tehát ha elsősöknek egész más dolog jár, mint egy harmadikos évfolyamnak. Délutánonként a vegyes nemzetközi csoportok jönnek létre, tehát összekeverjük a gyerekeket, magyarokat, grúzokat, oroszokat, spanyolokat, macedónokat, összekeverjük, és van egy-egy fiatal rendezőtanár külföldről, innen-onnan, és ők idén Shakespeare Szent Iváni álom című műve alapján készítenek egy 20 perces, 25 perces, 15 perces etüdöt, és ezeknek az etüdöknek a bemutatója lesz 9-én. Késő este pedig megmutatkozunk egymásnak, tehát minden este valamelyik csoport mutat valamit. A 10 napos kurzus során a diákok mozgás- és beszédórákon is részt vesznek, emellett rengeteget improvizálnak és rövid színházi performanszokat is alkotnak. A tábor pedig nem csak a hazai, hanem a külföldi színészhallgatók számára is rendkívül hasznos. Iva Oroszországból érkezett és első alkalommal jár nálunk. Fantasztikus lehetőség ez nekem arra, hogy megismerjem más országokban, mit jelent a színház. Hogyan mozognak, hogyan beszélnek. Nagyszerű dolog ezt látni, mondja az orosz színészhallgató. Persze nem csak a hallgatóknak, hanem a mestereknek is komoly szakmai tapasztalatot jelent a nemzetközi műhelymunka. Döbbenetes, hogy napi 14 órát vagy még többet dolgozunk egyfolytában, és mégsem fáradunk el. Mert olyan alkotói közeg vesz bennünket körül, hogy az nem lefáraszt, hanem inkább inspirál, feltölt, mondja Ilja Bocsernyikov, orosz rendező. A Kaposvári Egyetem hallgatói azt mondják, ez a 10 nap igazi tanulási folyamat, amelyből mindenki profitál. Vannak új tanárok, új oktatók, külföldiek, de vannak, akik állandók, mindig jönnek, és nagyon szeretünk velük dolgozni, nagyon jó dolgokat tanulunk. Koncentrációt, ritmust, mozgást, minden, ami a színházhoz fontos és szükséges. A 10 napos tábor célja a tapasztalatcserén túl az is, hogy tovább növeljék a Kaposvári Egyetem színészképzésének presztízsét.